érzék egy szelet az univerzum legtitkosabb mélységeiből, néhány morzsa a jövő misztikumából. A Sóder színpadán Bambi és a világ mindenség. Misztikus jó estét kívánok minden kedves nézőnek! A természet fölötti kénköves ködéből köszönti önöket Bambi, a sumér királynő. Az önök tegnapi összes fel nem tett kérdésére a válaszom talán. Az adás ideje alatt a kollégáimat is hívhatják, az egyes vonalon Merlin várja a hívásukat, ő számmisztikus, beszélget a tejúttal, civilben villanyszerelő, hozzá műszaki gondokkal is fordulhatnak. A kettesen Ica, aura kozmetikus érhető el, vállal karmaszőrtelenítést és csakradajért, én pedig várom az első telefonálót, aki kapcsolatot akar létesíteni a világűrrel. Halló? Én és a világ mindenség hallgatjuk önt? Halló? Asztronauta asszonnyal beszélek? Elnézést, asztrológus. Na most nótát szeretnék kérni. Halló? Én vagyok vonalba? Igen, mi a neve? Azt nem tudom, de úgy kezdődik, hogy van két lovam, mind a kettő deres. Na jó. Itt Bambi asztrológus, az éggömb séfje. Kérem, ha önök a liszt, én vagyok az élesztő. Kezét csokolom, Algopirin asszony. Na most a bátyám egészségi állapotáról érdeklődnék. Azonnal a pizza megmutatja. Önnek soha nem is volt bátyja. Önnek 2 nővére van, tisztán látom. Most komolyan szórakozol velem? Hát úgy emlékszem, ha bátyám lenne. Kedves István. Mondom, Béla. István, önnek 2 nővére van és kész. Bambi tisztánlátó gyógyító, tátos boszorkánnyal beszélek. Hallgatjuk önt, hallgatjuk. A karrieremről érdeklődnék. Van egy kis aggódásom. Már is kivettem a pszichometrikus kártyát. Ismeri? Még nem hallottam. Itt a piros, hol a piros, lehet vele játszani? Ez nem játék. Egyike annak a 3 ajándéknak, amit a tibeti magyarok kaptak a földön kívül gyarmatosítóktól. Szivar alakú űrhajón érkeztek, átadták őseinknek ezt a kártyát, egy fiatal pulikutyapárral és a konzerválkrém titkos receptjével együtt. Halló, Láma úr! Nem érdekli inkább egy jó lánc fűrés? Halló? Halló, Józsi barát? Nem, Klári vagyok. Párommal meg a gyerekekkel mindig megnézzük a műsorodat. Hogy lehet bekerülni hozzád? Tessék? Na most megmondom a tutit, maradjál már. Pofádat beverem, kussoljál. Figyeljél. Most ki figyeljen? Én? Engem az nem te nagyon figyeljél. Te figyelj legjobb, te meg fogba pop, te kussoljál, mert ez agyon. Na most van egy házasságunk kívül gyerekem, nem tudom, ez előnynek számít-e? Akkor én elmondom a frankot. Halálosan megfenyegetjük a szomszédokat, aztán a feleségem megver engem, aztán a fiam is megver engem, és a feleségemet, aztán én megverem a feleségem és a legkisebb gyereket, aztán még ha előkerül valaki, na azt is szép. A következő telefonálónak mentálisan botoxolom az auráját. Transz következik. Adják be a kristályt. Transz. Transz vége. Jó estét! Hagyó Miklós vagyok, és a jövőmet szeretném tudni. Azt maga inkább ne akarja tudni. Halló? Igen? Kovács Lázár vagyok, és azt akarom megtudni, hogy akkor most nekem hány gyerekem van? Elnézést, Lázár, mi csak a jövővel foglalkozunk.
Klárikám, te vagy az? A művész nevem Bambi, de tényleg Klári vagyok. Halló, mondjad, Klárikám, figyelek. De hát ön hívott engem. Én hívtalak? Ne haragudj, Klárikám, nem tudod, hogy miért hívtalak? Én csak a jövőt látom, de azt önnek is elmondhatom minden tét nélkül. Nincs még tét, akkor beszállok 5000-rel. Ha teszel rá, tartok és emelek. Haló, haló. Halló, jó estét kívánok, Gáspár Győzike vagyok, és azt szeretném megkérdezni, drága csillagom, galambom, hogy találkozhatok-e még az én drága kicsi buksi kutyámmal? Úgy is van, úgy szeretem a műsorodat, hogy vágjam ki az ácskódát, mindig téged nézlek, tapadok a képernyőre. A cigánykártya mindjárt megmutatja, várjon. Igen, világosan látom. Találkozni fog Buksival. Ezért érdemes hívni minket. Haló, ki van a vonalban? Szia! Hát a Pako vagyok. Jó estét. Hát szia! Igen, jó estét. Hát a Pako vagyok. Én pedig Bambi. Azt akarom kérdezni, hogy mikor lesz végre aranylemezem? Ó, pillanat, kedves fekete úr. A kártya világosan mutatja, lesz aranylemeze. Igen. Az lesz a címe, hogy Különös műtősnő. Hát a kulonos mutosnó. Különös műtősnő. Különös műtősnő, magyarul mondtam. Igen, hát a kulonos. Mert a mutosnó. Műtősnő. Hát figyelj már ide, te egy nagy kocsok gyerek vagy. Érted? Te tudod, egy jós kocsok. Te ne szívassál, te afrikai gyerek vagyok, letépem a szadat és agyonverlek, te vudu kocsok. Halló, igen, Sobert tessék. Nódi vagyok. Halló! Igen. A zsiegető estét kívánok. Azt szeretném megtudni, hogy mikor fognak újra megvenni. Pillanat. Mindjárt megnézem, mit mond a Rubin. Halló, jó estét kívánok, Fási Ádám vagyok. Azt szeretném megkérdezni, hogy lesz-e valamikor hangom? De ez még gömb sem kell. Nem! Jó estét. Jó estét, Terry vagyok. Beszéltünk körülbelül 10 perce, nem Igen, érdekel. én Klári vagyok. Tessék, Teri. Most azt én pont leszarom, ne haragudjon. Akkor még egyszer bemutatkoznék, Rácz Károly vagyok. Na most azt szeretném megkérdezni tőled, édesapa, hogy mikor fogok legközelebb nemet váltani. Na de miből mibe? Hát ezt most nekem megmondod, édesfiam, kapsz tőlem egy ingyen örök belépőt a Kék Osztriga bárba. Haló, tessék. Itt Bambi, misztikus jósdája. Tessék. Jó estét, Sándor vagyok. Na, Hány éves nézzel, Sándor? fiam vagy lányom, vagy akárki is maga. Hát ez eddig nagyon gyenge volt. Hát itt most már valami komolyabbat kellene felmutatni. Hát nem azt mondom, hogy gyenge a produkció, hanem azt, hogy borzalmas. Szóval a műsor balkáni mércével is értékelhetetlen, hát a hangjáról jobb, ha nem is beszélünk. Na jó, komolyra fordítva a szót, meg tudja nekem mondani, hogy mikor fogok megnősülni? Természetesen. Közvetlenül a Fábri után. Köszönjük szépen Badár Sándort, Nacsa Olivért és Bagi Ivánt látták. Köszönjük szépen, azonnal folytatjuk. Pillanatokon belül